Szia, Karcsi bátyám! Na, mit nézel ilyen serényen? Ó, oh, már meg videó. Tudod mit? Hagyjad is. Szervusztok, kedves barátok! Azt olvasgatom pont, nagyon erősen, hogy nagyon szidják itt a balatonparti lángososokat. Azt mondják, hogy drága, azt mondják, hogy selejt, száraz, kevés a férté. Szidják erősen a sima, hogy sima lángost 1200 forintért. Hát szerintem nem az a hibás, majdnem azt mondtam, nem az a hülye, nem az a hibás, aki annyira adja el a lángost, hanem az, aki megveszi. Nem? Hát én úgy gondolom, hogy ha nekem nem tetszik az az ár, akkor továbbállok. Nem akarok egy sima lángost iradni, azért 200-at továbbállok volna. Meg eleve, ha már ott vagyok, úgyis meglátom a többi, mit eszik, meg hogy eszik, ha nem tetszik a lángos, akkor se. Hát most minek panaszkodnak? Vegyék a fáradtságot, olyan helyet keressenek a lángosost, ahol jó a lángos, meg nem olyan drága a lángos, nem? Hiszen nem kívántad meg a lángost. De, meg egy sört is meg tudnék inni. Tudod mit, menjünk. Menjünk, gyertek el velünk. Nézzük meg itt Keszthelyen milyen a lángos, meg hogy mennyire adják a lángost. Szerintem nem hiszem, hogy csalódom. Menjünk. Szóval le is értünk, gyerekek, nézzétek csak meg, itt van ez a frankó kis lángosos, kürtös, kalácsos, óriás kerék van, minden, amit akartok. Úgyhogy most szépen oda ballagunk, természetesen a lángosos nem tudja, hogy mi jövünk. Úgyhogy ez azért nem reklám, csak nektek akarjuk bemutatni, hogy azért nem kell annyira panaszkodni, nem mindenhol drága, csak lehet, hogy odébb kell menni 500 méterrel. De amúgy szerintem, mivel mi már ettünk itt régebben, szerintem itt a parton el a legjobb lángos, ez tuti. Ez se nem száraz, se nem sajnálják róla a feltétet se. Sőt, ráadásul a dolgozók is aranyosak, udvariasak. Igazából mi mindig meg voltunk elégedve velük, úgyhogy oda ballagunk, aztán majd megnézitek az árlapot. Szerintem tök normális árakkal dolgoznak. Most aztán nem tudom, mi lesz így. Addig. Szóval, helyzet itt van, gyerekek, az előttünk. Magáért beszél, én azt hiszem. Hogy ne beszélne magáért. Ja, jó hideg sör, jó hideg sör is jár hozzá. Ugye pirított hagymás, pokhagymás, sajtos. Én nem kértem pirított hagymát. Ezt meg lehet nézni, gyerekek, ez nem száraz. Bőségesen, vastagon meg van szórva mindennel. Azt hiszem, hogy ezt csak enni kell. Ezt meg inni kell. Azt hiszem. Akkor jó étvágyat. Jó étvágyat nekünk. Azt gondolom. Egészségeteket. Éppen pörög az óriás kerék, gyerekek. Hát az az igazság, hogy mi be is toltuk ezt a lángost, mert hogy eléggé tel is a pocak, hála Istennek. Tehát bőségesen igazából egy evésre elég. És ha itt jártok Keszthelyen, ezt nagyon könnyen megtaláljátok, ezt a lángosdát. Ugye Balatonszálló van közvetlen itt mellette, meg hát ez az óriás kerék, tehát az óriás kerék meg mindenhonnan látszik, hogy nagyon könnyű ide találni. És csak ajánlani tudom, ezt őszintén mondom, ajánlani tudom, nagyon finom lángost csinálnak, udvarias emberek, szerethetőek. Meg amúgy is egy élmény ide eljönni. Úgyhogy tessék, ajánlom Keszthelyt is egyúttal, meg ezt a lángost. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Jövünk máskor is! Köszönjük! Jó étvágyat! Hogy egészség! Szép napot, sziasztok! Sziasztok! Kedves barátaim, visszaértünk a kiindulási helyszínre. Az igazság az, hogy igen jól esett ez a lángos, és nagyon figyelmetekbe ajánlom, nem csak Keszthelyen a legjobb lángos, az én véleményem szerint, hanem az egész parton. Most már csak egy valamit kell erre még nekem rátenni, hogy teljes legyen a gyomorrontás. Hát a jó egészség, ugye? Egy jó bicske pálinka. Tudjátok mi a bicske, ugye? Csipke vagyok.
De nem szőrt, hanem pálinka. Úgyhogy én ezzel búcsúzom el tőletek. Örülök, hogy eljöttetek egyet lángosozni. Szerintem, ha itt jártok, kóstoljátok is meg. Kedves egészségetekre, mindenkinek jó egészséget. Sziasztok!